Bhaktavatsala Prabhu, ezt a szívünkből adtuk neked ezt a köszöntőt, bármennyire nem is tiszta a mi szívünk, úgy gondoljuk, nagyon szeretünk téged, és az 50. életednek az 50. születésnapod alkalmából szerettünk volna megköszönteni. Így összegyűltünk itt pénteken este, és akkor szeretettel köszöntünk még egyszer. Boldog születésnapot neked, és még 50 évig szeretnénk veled együtt szolgálni az Úr Krisnát. Hiszen te ki vagy? Bhaktavatsala dász, ez azt jelenti ugye, hogy a Krisna, mint aki minden baktának a barátja, te neki vagy a szolgája. És mi pedig a te szolgád vagyunk. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy együtt lehetünk veled most. Ha máskor nem is, legalább most ezen a kis videón. Hare Krishna! Hare Krishna! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Hallod, Vaci? Szedd már össze magad, hallod? Hallom, ünnepelteted magad? 50. szülinap meg minden? Boldog születésnapot, Bhaktavatsala Prabhu! Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bhaktavatsala Prabhu ki jai! Boldog szülinapot, Vaci! Hari Vaci, sok boldog születésnapot kívánok! Te vagy a legjobb ember! Hare Krishna! Hare Krishna! Ezen a csodálatos és áldásos napsütötte napon a Szegedi Ételt az Életért csapata kíván neked sok-sok korlátlan behajtási engedélyt bárhová, Sok-sok toj-toj vécét ingyenesen. automatikus területfoglalási engedélyt, Mindenhová. hatatlan mennyiségű vajat Krisna völgyből az isteni finom halavához, Minimum 30 darab kordont. és jó sok önkéntest, 1000 liter olajat. és 1000 kiló lisztet. és 1000 kiló cukrot. Hare Krishna! Boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Isten éltessen, Krishna éltessen sokáig. Jai! Nagyon sok boldog születésnapot kívánunk, neked kedves Bhaktavatsala Prabhu, Krishna éltessen sokáig. Most csak 3-an ültünk így össze, de nagyon sokan gondolunk rád, és ünnepeljetek a mai nap egészen sokáig estig. Hare Krishna, Hare Krishna. Bhaktavatsala Prabhu ki! Jai! Jai! Krishna, Hare Krishna! Te vagy a legjobb ember! Haribol! Hare Krishna, Haribol! Happy Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to Vaci! Happy birthday to you! Isten értessen, kedves Bhaktavatsala Prabhu, Krishna szórja rád az összes áldását születésnapod alkalmából. Köszönjük szépen a sorsnak, hogy ilyen jó főnökünk van. Hare Krishna! Haribol! Bhaktavatsala Prabhu ki jai! Jai! Nagyon szeretünk Vatsala Prabhu, és büszkék vagyunk rád, hogy te vagy a főnökünk, és hogy ilyen jó csapatban szolgálhatunk együtt veled. Szóval még egyszer boldog születésnapot, és Boldog születésnapot! Haribol! Édes Acikám, Gornita és Sád is sem éltessen sokáig. Nagyon nagy szeretettel küldöm neked ezt a kis üzenetet. Szeretett Guru Maharajunk Bhaktavatsala Dásznak nevezett el téged, és amennyire ismerlek, ez a név nagyon-nagyon mélyen illik rád, hiszen Krishna, ő nagyon-nagyon szereti a baktáit, és te pedig azzal szolgálod őt, hogy továbbítod az ő szeretetét feléjük. Annyi kedvességet, gondoskodást, szeretetet kapok én személyesen tőled, mióta ismerlek, mióta csak ismerlek, és az egyik első bakta vagy, akivel találkoztam. Ha emlékszel, még Krishna völgyben, ott az éjszakai műszakban, 2003-ban. De ahogy ugye a szolgálatodban látszik, hogy azok a bakták, akikre te válasz felelősséget, akik a te csapatodban vannak, és igazából az egész közösségben, akivel így kapcsolatban vagy,
tényleg csak a szeretet és az önzetlenség jellemez téged. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok a barátságodért, és kérlek, hogy őrizd meg a barátaidnak a sorában. Hare Krishna. Hari Vaci. Hari Vaci. Nagyjából 10 perc macska kergetés után sikerült kiszedni őt az ágy alól. Úgyhogy vele együtt szeretnék neked nagyon boldog születésnapot kívánni. És megy vissza az ágy alá. Boldog születésnapot! Hari! Hare Krishna, kedves Bhaktavatsala Prabhu, kérlek fogadd tisztelettel és hódolatomat, minden dicsőséget Srila Prabhupádnak és Guru Maharajnak. Szeretnélek köszönteni ezen a csodálatos napon, születésnapod, 50. születésnapod alkalmával. Ugye a Bhaktavatsala a neved, kicsit meditáltam a tulajdonságaidon, és a legfőbb tulajdonságod, ami egy nagyon jó tulajdonság, hogy nagyon kedvesek neked a bakták, és mindig szépen szolgálod őket, és ugyanígy ezért te is nagyon kedves vagy a baktáknak. Ha meglátnak, akkor mindig örülnek. És még egy nagyon fontos dolog veled kapcsolatban, ami nekem eszembe jutott, és ami engem inspirál, hogy egy olyan vezető vagy, aki kiáll az embereiért, kiáll azért a misszióért, amit kapott, és nagyon szépen sikerre viszi azt. És egy olyan vezető vagy, aki az első sorban harcol. Ugye Prabhupád is ezt szerette volna, hogy olyan vezetők legyenek, akik ott vannak az első sorba, és ott harcolnak a katonáikkal. Úgyhogy még egyszer nagyon boldog születésnapot, és azt kívánom neked, hogy mindig tud egész életedben így szolgálni a baktákat, és a bakták is mindig boldogan tekintsenek rád, amikor meglátnak. Bhaktavatsala Prabhu ki! Elértél a feléig. Remélem, hogy a másik fele is ugyanilyen jól megy. Hariból, kedves Vatsala Prabhu, innen a kívánság teljesítő fák alól küldöm innen az alléból jó kívánságaimat, 50. szülinapod alkalmából, és kívánom, hogy maradj mindig ilyen lelkes, boldog, és mindenkinek segítő katonája az Úr Csaitanyának, és még sok-sok évig gazdagítsd a közösségünket, és legyél itt velünk. Köszönünk szépen mindent, minden szép példát, minden segítséget, minden lelkesítést, és remélem lesz még alkalmunk együtt szolgálni. Boldog szülinapot, Hari-Hariból! Kedves Bhaktavatsala Prabhu, kedves fiatalember! Szeretettel köszöntelek 50. születésnapod alkalmából. Köszönjük szépen, hogy ezt a Food for Life-ot viszed, támogatsz bennünket, és adod a lehetőséget, hogy ezt a szolgálatot végezzük. Hariból! Hare Krishna, kedves Bhaktavatsala Prabhu! Szeretnénk köszönteni téged születésnapod, vagy megjelenési napod alkalmából. Isten éltessen téged. Csak egy pár szót szeretnék elmondani ezzel kapcsolatban. Igazából annyira nem ismerlek, vagy ismerünk, de ez alatt a pár év alatt, mi alatt ott laktunk a templomban, illetve ismerünk téged, abszolút csak a pozitív vélemény formálódott meg rólad, úgyhogy egy nagyon jó bakta vagy, szerintem. Én amit látok, ahogy szolgálsz, akár a futin kívül, de hát igen, nagyrészt nyilván a futiban, és ahogy vezeted, vagy mindegy vezető gondoskodsz a többiekről, vagy úgymond a beosztottakról, az nekem nagyon szimpatikus, és egy ilyen igazi példaként van előttem. Én azt gondolom, hogy te példázod egy ilyen igazi vezetőnek az alakját, tehát egy ilyen igazi példakép vagy, illetve a vicces és jó humorú kedveddel és a jó humoroddal mindig tudod oldani, akár mondjuk, ha valamilyen feszültség van, vagy jobb kedve tudod deríteni a baktákat, akik mondjuk kicsit szomorúak. Úgyhogy ennyit akartunk csak. Egy boldog szülinapot még egyszer. Szülinapot. Hare Krishna. Ja, és kedves Gornitá is a boldog megjelenési napot kíván neked, kedves Bhaktavatsala Prabhu. Hare Krishna. Csak pár szót mondanék, de azt is alig találom. Ki tudja már mióta,
ahogy itt nézem az épgyűrűket, már nagyon régóta ismerem ezt a gyönyörű baktát, ezt a vacit, igen jó ember, és most eljött a nap, hogy megint szülinapja van, ezért nagyon-nagyon-nagyon sok boldogságot, minden földi jót, meg lelki jót kívánok neki. Sok szeretet. Egy fontos dolog van, amit meg kell, hogy jegyezzek a tapasztalataim alapján, hogy lehet, hogy az elme elfelejt dolgokat, fáradtságot, mindenféle más dolgot, de a test az nem felejt. Az a probléma, hogy a test az megjegyzi, és hogy most én azt kívánom neked, amellett, hogy sok boldogságot kívánok a születésnapodra, az 50. születésnapodra, ami egy fontos mérföldkő, de azt kívánom, hogy lelkiekben gazdag legyen, de nagyon figyelj oda, légy szíves saját magadra. Most már el kell kezdeni proaktívnak lenni, odafigyelni a saját egészségedre, a saját enerváltságodnak a leküzdésére, a saját nehézségeidnek a megoldására. Nem lehet hanyagolni, nem lehet halogatni, ha nem akarsz nagyon komolyan megbetegedni, vagy olyan dolgot, hogy a test figyelmeztet arra, tehát ne várd meg, hogy a test figyelmeztessen arra, hogy most kell valamit lépni, hanem már előre proaktívan lépjél. Próbálj meg magaddal is foglalkozni. Persze gondolja az ember, hogy mindig csak ad, csak ugye az anyagi világban előbb-utóbb elfogy az a dolog, amit adunk. Lelkiekben soha nem fogy el, a lelki dolgok azok soha nem fogynak el. Szóval arra kérlek, hogy figyelj magadra, szeretném ezt az értékes kapcsolatot, az értékes barátságodat még megtartani egy ideig. Aztán ki tudja, hogy én hogy leszek ebbe a dologba benne, mint betegség, vagy lehetőség, vagy meddig élek, mit tudom én. De az egy nagyon fontos dolog, hogy ne hanyagold el magadat. Egy értékes ember vagy, egy jó barátom vagy, nagyon fontos szolgálatot végzel Krisnának, és ezért azt kívánom, hogy figyelj oda, és nagyon sok lelkiekben erőt kívánok neked. Innen Szombathelyről, innen a konyhából, innen most itt vagyok éppen, mint általában mindig itt vagyok éppen, úgyhogy vigyázz magadra. Hare Krishna! Hare Krishna to you, Hare Krishna to you. Kedves Vaci, kívánom, hogy legalább 108 évig élj, egészségben, boldogságban, és sok Krishna szeretetben, és hogy minden menjen nagyon olajozottan és könnyen, már ebben a szülinapi évben is, de egész életedben legyen nagyon-nagyon szép ez a nap, meg az összes többi év is. Hariból! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Vaci! Boldog szülinapot! Hogy lehet, hogy neked ez egy kicsit túl jó? Hogy lehetsz te ilyen túl jó? Vaci, te vagy a legjobb ember, hallod?